Csapjunk bele rögtön, jó, hogy mennyire egyszerűek ezek az ételek, és remélem, hogy otthon majd fogjátok is készíteni. Akkor én kezdeném ezzel a tésztával, jó? Ez egy főtt tészta, fél kiló körülbelül, csak hogy lássátok majd, hogy ez egy 8 adag lesz majd, hogyha kisül. Nyilván most, mint kóstolóban mindenki fog tudni, vagy remélem mindenki megkóstolja. Az egyik szerintem megint csak legélvezetesebb ételforma az a rakott ételek, tehát a csőben sült dolgok, mert ahogy megbeszéltük, az ízek koncentrálódnak. Tehát ez mindig nagyon jó. Én ezeket a recepteket nagyon szeretem, hogyha ilyet találok. Milyen ételeket tudunk ilyen rakottakat? Karfiol, brokkoli, bármi. Ja. Típusra még? Tésztás. Lasagna, igen, az egyik. Tehát van a tésztás fajta, amikor így össze lehet rakni, kifejezetten a lasagna, ez a réteges. Rakott krumpli, igen, ezt nagyon jól ismerjük. Rakott kelkáposzta, rakott savanyú káposzta. Rakott zöldség. Igen. Valahol van nekem egy, ja igen, hogy én még összeraktam, hogy én inkább tepsisnek nevezném, tehát hogy abban vannak valóban a rakott ételek. Muszakát ismeri-e valaki? Igen. Igen. Igen, görög étel, és az is ugye így a tepsiben sült, tehát rakottként. Akkor vannak a tepsisek között még egyben sült dolgok, mint például, mi jut eszetekbe? Mint például ez a sarcúszos tészta lesz, ez az egyik. Vagy a vargabéles, nem? Azt ismeritek, vargabéles? Amikor így összekeverünk dolgokat, és akkor úgy betolni a sütőbe. Jó. Aztán mit tudunk még tepsiben csinálni? Ami tegnap volt például a paprika, tehát a töltött ételek, töltött burgonya, töltött cukkini, tök meg ilyesmi, ezeket is be tudjuk tenni. És én még találtam egy ilyen kategóriát, hogy pastor pite. Ez angolul shepherd's pie, tudom. Az meg milyen? Azt tudjátok, hogy miért érdekes? Krumplipüré, Darált hús. Igen, darált. Hát darált hús. Aztán mondjuk az, hogy van egy ragú, mindenki jó esetben akkor zöldségragunk van, és azt lefedjük krumplipürével, ízesített krumplipüré, na ott is lehet huncutkodni egy csomó mindent, az jó dolog. Nagyon finom, mert ahogy megsül a krumplipüré, akkor az megint a puhassága, a másiknak az intenzív ízével egy nagyon jó kombinációt tud kiadni. Tehát most még csak a tepsis dolgokról beszéltünk, de már mennyi minden variáció van ahhoz, hogy kedveljük és megkedveltessük ezt a fajta táplálkozást. Jó, akkor visszatérek tehát a gyakorlati részére. Megmutatom, hogy ehhez a tésztához, amit kifőztem már, milyen rendkívül egyszerű szószt tudunk tenni. A receptben úgy találjátok meg, hogy jobbat nem tudtam írni neki, mint hogy narancssárga sült makaróni, mert magyaroknak nem mond sokat, de Angliában vagy angol száz területen a mac and cheese, hogyha ez ismerős. Ami egy abszolút alapétel, és abszolút egészségtelen, úgy, ahogy az emberek általában eszik. Tehát nagyon szeretik ezt ilyen előgyártott szószokkal vagy porokból megcsinálni, de a gyerekek imádják. Tehát olyan íze van, amit tényleg mindenki nagyon tud kedvelni, és ezt elő tudjuk állítani növényi alapon is. Úgyhogy megmutatom. Amihez akkor puskázunk a receptből. Azt mondom, hogy is szoktam ebben a nagyobb kehelyben. Csinálom. Legelőször a száraz anyagokat tesszük össze, ami akkor sorrendben kesudió. Sörélesztőpehely. Igen, hát ide összevegyítettünk már mindent. Látjátok, elég nagy mennyiségű sörélesztőpehely. Ez szerintetek akkor melyik ízvilágot fogja? A sajtost, igen. Azt már tapasztaltátok, hogy a sörélesztő az jót tesz ide? Jó, meg fokhagymapor van benne. Azt most már egyre több helyen lehet kapni, meg vörös hagymapor. Azt láttatok olyat? Az kevésbé, azt ilyen speciálisabb boltokban, ázsiai boltokban, vagy ahol sok a fűszer, ott lehet kapni. Az pirított vöröshagyma, szintén porrá darálva, és nagyon jó ízt ad. Tehát ahogy nekem ne kelljen megcsinálni, ez megint csak segíti a modern háztartást. Akkor mit mondunk még hozzá, hogy mit tegyünk? Sörélesztőpehely, só, hagymapor, hát most sajnos nekünk nincsen vörös hagyma, de nem fogjátok érezni, ez nem baj. És egy pici sült piros kaliforniai paprika és citrom. Jó, először kezdjük a száraz anyagoknak az összedarálásával, mert hogy szószt szeretnénk, akkor ugye a legegyszerűbb, hogy jól felaprítjuk.
A túlmixolást én, hogyha ilyen nagyobb darabos dolgok vannak, akkor mindig alacsony fordulatszámon kezdem el. A mandula a legkeményebb egyébként a magok közül, hogy először összeaprítja, és utána emeljük a fordulatszámot, akkor jön a krémesítése. Tehát, hogyha ilyen krémszószokat csinálunk, akkor mindig így gondolkozzunk. Ez kesúdió az egy nagyon jó alapanyag, úgyhogy ezzel nem kell megküzdeni nagyon. Jó, akkor most jön hozzá a többi rész. A sót azt nem tettem bele, ugye? Azt fél teáskanál só.